Sziasztok srácok, hoztunk nektek egy függővarratot. Szeretnék valamiféle segítséget nyújtani a mostani pályakezdőknek, illetve azoknak a lakatos kollégáknak, akik szeretnének fejlődni, illetve olyan dolgokat átadni, amik kőkeményen tartanak is. Ahhoz, hogy ezt most megmutassam nektek, ahhoz kell nekem 2 lemez, ami már meg van csiszolva egy kicsit, kell egy filctól, meg egy COG. Figyelj, mutatom! Szóval adott a papír, filctől, szóval most megpróbálom nektek reprodukálni azt, ami a pisztollyal történik hegesztés közben, az pedig ez a mozdulat lenne, tehát egy háromszöget fogunk rajzolni a pisztollyal, így ebben a verzióban. Viszont arra kell figyelni, hogy ezt a lehető legszorosabb kötésbe csináljátok meg. Most, hogy ezen túl vagyunk, srácok, érdemes megtisztítani előtte az anyagot, mielőtt még nekiállnánk bárcsázni, aztán mutatom élesbe. Mutatnám úgy, hogy kicsit kiengedtem a húzzalt, hogy jobban lássátok, de nagyjából ez a mozgásnak kéne, hogy meglegyen. Tehát itt elindulsz, és az alján csinálsz magadnak egy peremet, hogy ne rodjon meg az egész. Hogyha ezzel megvagy, akkor szépen itt, ahogy bejössz középre, egy kicsit felhúzod. Nem nagyot, egy kicsit. Utána vissza hátra, vagy megint be. És így mész föl, ilyen mini háromszögeket rajzolva. Igazából lenne a dolognak a lényege, és most mutatom élesbe. Mint ahogy mondtam, az alján kialakítok magamnak egy peremet. Majd elindulok vele. Itt háromszöget rajzolok, és jól mutattok mind a két oldalt. Ha lehet, akkor számolok. 1, 2, 3. 1, 2, 3. És így tovább. De abba hagyom a pofárlát, mert így nehéz koncentrálni. Hát valami ilyesmiről lenne szó, srácok. Jó gyakorlást! Szóval, srácok, ez volt a mi kis függővarratunk. Hogyha esetleg van rá igény, akkor megmutatjuk ennek a folytatását is. Azt még lehet sorolni, sokkal erősebbre meghúzni. És ha esetleg van rá igény, akkor írd meg kommentben. És ha van bármi kérdésed, akkor nyugodtan írd meg, és nagyon szívesen segítünk. Sziasztok!